Az ipari parkok legjobb terepei lehetnek annak az együttműködésnek, ami a gazdasági válságból a kivezető utat jelentheti, hangzott el a Csongrád megyei kereskedelmi és iparkamara fórumán. A kommunikációs és reklámklub rendezvényén meghirdették az ipari parkok versenyképességi díját is. Rónai Szabolcs, a Szegedi Tudományegyetem kutatásfejlesztésben játszott szerepéről beszélt. A vizsgálatok szerint Szeged versenyképessége hasonlóan Pécshez, Debrecenhez vagy Nyíregyházához kiemelkedő. Ez egy ország esetében egyenes arányosságban van az innovációval. Egyes szakértők szerint Magyarország kissé versenyképesebb, mint az innováció színvonala azt indokolná. Az Ipari Parkok Egyesülete meghirdette versenyképességi díját. A pályázatokat szeptember 21-ig lehet beadni. Pályázati díjat nem kell fizetni. A minőség iránti elkötelezettséget és azt az attitűdöt próbáljuk a parkoknál erősíteni, illetve a pályázatban résztvevőknél erősíteni, hogy gondolkodjanak előre, jövőbe mutató gondolatokat fogalmazzanak meg, és köteleződjenek el amellett, hogy hajlandók változtatni az eddigi működési modelljeiken, hiszen a válsághelyzet ezt megköveteli, és csak úgy maradhatnak életben, hogyha nyitottak innovációra, kutatásfejlesztésre, fenntartható megoldásokra. A könnyű zene